Üdvhelló! Munka fizetségeképpen kaptam ezt a gépet. Baráti áron 0 forintért, ez egy Dell Optiplex 780. Nem tudom, hogy mi van benne pontosan. Core 2 Inside. Nem vagyok oda amúgy a egybegépekért, de meg kell hagyni, hogy amúgy jól néznek ki, és ez legalábbis anyagminőségre is elég jó. Igazából egyben van, jó, kicsit koszos, hogy nyilván milyen legyen. Most annyira nem érdekelt, hogy itt letisztogassam. Tap. Hang. Kibe. Egy-két USB. LAN. Soros párhuzamos. És elsata. És DisplayPort, ami mondjuk meglepő. Nem számítanék rá egy ilyen kategóriájú gépnél. Elméletileg annyi baja van, hogy ezt itt nyomni kell bekapcsoláskor, vagy ilyesmi, majd ezt kitapasztalom. Ezzel a kis kallancsúval lehet az oldalát levenni. Nem néztem pontosan utána, de amúgy hát egyrészt ugye a rossz oldala jön le, a másik oldala, mint amit megszoktunk. Szerintem ez az Intel VTX szabványa. Tudok itt vakut nyomni, nem? Intel VTX szabvány egyrészt, hogy fejjel lefelé van. Hát, hogyha a PC-t nézitek, mert ugye a rendes videokártya, az akkor így feje lefelé van. Amúgy nem feltétlenül rossz megoldás, csak nem terjedt el. Memória, hát ez nem fog látszani. Mindegy, gyorsan kikapok egyet, azt már néztem, hogy DDR3-as. Egyik modul az 2 GB volt, úgyhogy merem feltételezni, hogy ez is. Hát poros, ez ilyen barn find. Tudsz? Nem tisztogattam meg, kér a DDR3, hát ha jól látom, az a PC3, ez amennyire tudom, az DDR3-at jelent. A foglalat 775, az itt kicsit talán látszódik, hogyha oda ránéztek. Úgyhogy, hát sokat nem várok tőle, majd valami lesz. Hogyha 4 GB RAM van benne, az amúgy annyira nem szar azért. Na nézzük, összerakom azt, beindítom, az valami lesz. Dugtam rá tápot. Aux power. Villog így. PS2 nincs rajta. Másodlagos billentyűm, az egy PS2-es volt. Mindegy, most van egy egerünk. Egy alaplapi, hát már elfelejtem, ez egy Intel Extreme Graphics 2, vagy Intel GMO, valami ilyesmi. Ez egy elég nagy hűtés, hát nem látszik, 12 centis menti amúgy, itt talán látszik a bordázat, hogy azért nem szarra gurítanak. Na kezdjük. Bekapcs gomb. Semmi. Nyomok itt egy resetet. Szerintem ez ez az kis hangot. Aha. Na most ezt hosszan nyomtam és elindult. Nyilván CRT monitorra nézzük. Lesz-e bármi is. Szerintem már kéne lennie amúgy. Azért ezek a Core 2-k nem bútoltak olyan sokáig. Ha csak valami nem tetszik neki. Most meg van kinyomni. Nem kapcsol be. És villog, még mindig villog, nem értem. Nem nagyon vágom, mi van. Most megint nyomtam egy kicsit. Kép az nincs. Első venti forog. Ugye ezeknek, ha valami bajuk van, szoktak kiabálni. Mármint, hogy kisípolják a gondjukat. Ha van valami, hát itt egy távcsati van, mármint, hogy ezen kívül nem is nagyon látok más, ami a gépbe megy, ott van még egy CPU pin, egy CPU távcsati.
memóriák. És ilyenkor megnyom a resetet. Ez az autofókusz nem akar működni. Amúgy az egér sem villant fel, szóval valami nem oké is. Akkor megpróbálom hosszan nyomni a mondjuk narancssárgán világít, lehet, hogy jelezne valamit. Nem, ezzel nem indul el. Kicsit nyom hátul. Azért ilyet még nem basztam, tegyük hozzá. DVD olvasó, ízés, Livescribe-os. Adjon menő. Van kicsit még játsszuk fel, aztán cseréltem egy tápit. Meglepő módon standard ATX szabványt használnak. Hát erre nem számítottam volna csak. Ez egy FSP táp. Ennyi. Hát ez elég easy volt. Szeretek egy build, és akkor folytatjuk. Na nézzük, mit mutat. Jó van a kérdés itt. F2 Nervios, nem tudom kérdés. Hát, bemegyünk a BIOS-ba. Na nézzük. Igen, amúgy 4 giga RAM van benne. Egy E8400. Ismerek valakit, aki imádja ezt a processzort. Nem rossz. Nem számítottam, hogy 6 meg a cache, hogy az nem olyan fos. Hát de nyilván most E75-ről beszélünk. Úgyhogy akkor 8400, tehát nyilván sok minden nem lehet beállítani amúgy, mert mit lehetne beállítani? USB controller, videó, nem ide, hogy milyen videó van. C-State, ilyen tipikus gyári Dell BIOS. Nem tudom, most full ventin fog menni, erre kíváncsi vagyok. Hogy kell kilépni? Ja. Nincs az a baj, hogy most nincs semmilyen háttértáram. Jó, ez az 8400 az amúgy, hát mi munkahelyen E7500-al dolgozunk, szóval és ez egy tech cég, szóval ez még annál is jobb. Közben a venti hang megjött, hát amúgy tegyük hozzá szépen át is fújja az egész házat, szóval ez a BTX amúgy nem feltétlen rossz, csak hát nem nyert. Hát, de keresek valami izét. Valami vinyót keresek, azt megnézzük azt az XP-t. Ami készül az XP telepítő izó, találtam egy nagyon régi 80 gigás Samsung SATAS HDD-t, amit fejjel lefelé kell berakni, na megjöttünk Dell, köszönjük. Ez így elég finom, ez egy Litec, ami már anaság kihalt márka, GeForce 8600 GT. Ez meg lett javítva, ez egy döglött kártya volt, és működik szépen. Eszlotos papíron, amúgy ott van ilyen clearance issue. Ott pont hozzáér, vagy pontnál, lényeg, hogy befért. Ramokat visszaraktam a közelebbi slotba, mert igen, itt még a közelebbibe kell berakni. Tápit majd kiveszem. XP pendrive készül. Azt valami lesz. Ebbe is kapcsolom. Húha!
Valami nem tetszik neki. Szerintem a videokártya. Mert amúgy, nem tudom. Egyből kikapcsol. Nem tudom, rendesen benne van-e. Szerintem igen. Vagy ilyeneknél érdemes még azt megcsinálni amúgy, hogy full poros. Kicsit jobbra-balra megmozgatni, hát ha segít valamit. Néha szokott, ugye nem jó a kontakt, vagy ilyesmi. Mondjuk monitort nem dugtam be. Ja most vicces, abba hagytam bedugva. De úgy látszik, hogy mit írt. Ja, unszoppolt a Video Configuration Detected. Ega izért írja. Ramot, hogy cserélve lett. Ennyire kíváncsi vagyok. Kinyomom. És akkor van nekem egy nagyon menő, nem tudom hol raktam. XFX. Mi ez? DVI-D sub átalakító. Akkor elindítsuk így. A ventiláció. Hát poros, de érted. Gépet ad. Na hát akkor jó ez. No device found. Keyboard not found, no boot device, hát akkor... Hát vagy döglött a vinyó amúgy, vagy nincs az a semmi. Nem mindegy, egyébként megcsinálom azt, folyt kő. Hát én megpróbáltam, egy Code 4-est felraktam, mert le volt szedve. Tök mindegy, safe mode beindítom, nem megy, mert hangkártya kell. Most hangkártyát, annyit telepítsek már, létszi. Ja, most vibrálunk, mert amúgy, ugye CRT monitor, és nagyon menő, hát 800x600-on van, 85 Hz-en azt hiszem, de 100-at tudom úgy ezen a felbontáson, szóval azért is van CRT monitor. Nem mindegy, most már 3-4-2 körül van éjjel, az nem megy jól, úgyhogy holnap folytkövi XP telepítéssel. Nos, ez már a sokadik nap. Sokat bezakodtam bele, nem akart elindulni az XP telepítése, ahogyan sem. Úgyhogy munkatársam kiírt nekem CD-re egy olyan XP-t, amiben bele van integrálva minden driver. Aztán meglátjuk, hogy mi lesz. Ha más nem, akkor megy rá Win 7. Meg kicsit kitakarítottam. Most már talán egy fokkal jobban néz ki. Nem annyira dzsúvás. Aztán ennyi. Bekötöm a satát, vagy hát a DVD olvasót. Azt meglássuk. Meglátjuk, hogy lesz-e valami. Nézzük, miből élünk. A pendrive-ot beraktam. Megpróbálom megmutatni. Ja, ugye USB-ről. Szeretnénk bootolni. Hát kicsit lelóg. A Windows telepítése megy, alul meg, de törti a drivereket. Ugye ez egy 2010-es gép, hát a Windows XP ekkor már kb. 7 éves volt. De most mondjuk megfagyott. Szokott ilyet is. Most kinyitottam a lemezolvasót, hát nem túl meggyőző, de mindig berakom a lemezt, CD-t. Aztán megpróbálok arról bootolni. Na most erőszakkal leállítottam, pendrive-ot kiteszem, kiveszem. Néha, hogy elindul magának egyet. Azt annyi. Na nézzük. Ja,
Hollywood sorrendet. Menjünk be a System Setup-ba, mert én szeretnék egy SATA Operationből a AHC-t, mert ugye gyorsabb, és azért ez egy alapból lassú vinyó, akkor a lassú vinyónak legalább a gyors módja menjen. Megint nem tettük neki valami bazd, mert ez a gép amúgy teljesen kikészít. Itt van minden. Még ha felismeri az elsőt is, ugyan nem értem, miért HP-t ír neki. Hát, én kezdem el ezt szerintem. Sok szar. Lelegacy. De ez csak a hard drive-ra vonatkozik, ahogy olvasom. Megszternálsat, tehát az első az tök mindegy itt. Ez is most mindegy, hogy mit választok ki igazából, tök mindegynek kéne lennie. Úgyhogy átállítottam Legacy-ra, hátha. Legalább jó lassú lesz. Fasza. Szóval Legacy-ra kell átrakni, hát több mint a semmi mondjuk. Számítógép hardware kiépítésének vizsgálata. Hát já, nem tudom, mi a lassabb amúgy, egy CD vagy egy szar USB. Szerintem a kettő valahol találkozik. Ennek az old school hangok. Nem tudom, mennyire van fosállapotban a lemezolvasó, ugye az is tudja befolyásolni a töltési időt, meg stb. Na és akkor ugyanott vagyunk. Windows telepítése. Erre elállítás az F2. És vicces, mert amúgy lehet itt is, ugye szerintem elmondtam, itt is lehet azért külön driver feltelepíteni floppyval. Meg én próbáltam ezzel az Analyte Progival is két drivert is beintegrálni a telepítőbe. Nem jött össze. Vagy hát nem tudom, ugyanazt csinálta. Szóval azon gondolkoztam, hogy lehet, hogy nem is a SATA vezérlőjével. SATA vezérlőjét nem ismeri fel, hanem az USB vezérlőt, mert ugye pendrive-ról akarom telepíteni. Hát én nem emlékeztem, hogy ez ilyen siramosan lassú. Na, közben igen, a táplenti kicsit nagyon csapágyas. Ezt elmúlt. Na mi lesz? Az előző... Aha! Az előző így kéghalázott. Úgyhogy Rip Frank, úgyhogy nagyon hosszú telepítés következik, aztán ott Tali. Na, csak összejött. AHC-ben nem tudtam sehogy se telepíteni aztán. 32 bites, 3,5 giga RAM teljesen jó. Ugye 4 van benne. Akkor nézzük meg azt a kód 4-et. Amúgy van egy kis hangszóró a gépben. Azt halljátok. A vinyó nagyon teker. Most vagy a vinyó ilyen szar, vagy az, hogy ide módban van, de hát ott fáj sebesség. Ez a Kornél telepítés is extra sokáig tartott. Pedig vinyóról vinyóra már, hogy saját vinyóról önmagára. Hát mindegy, ez van. Igazából. Amire mi aztán arra bőven jó. Hát ez meg 800x600, 85 Hz. 100-at tudom, de nem tudtam beállítani. A high grafika igazából
Teljesen jó. A videókártya is kb. Játék korabeli. Ez egy 8000-es széria, most meg nem mondom pontosan mikor jött ki. Szerintem ilyen 2007 körül. Jó kis kód 4. Hát jó van, ez megy. Most proszi hőfokot nem néztem. Hát ez már lassan 11 éves gép. Hát szerintem ez még nem volt újra pasztázva, most én sem állok neki, mert örülök, hogy megy, meg ez tipikus Dell, vagy hát tipikus ilyen olyan gép, hogy elég nehéz. Hát nem az, hogy nehéz szélszerni, sokáig tart. Majd nézek egy hőfokozat, meglátom, de nagyon nincs kedvem hozzá amúgy. Utánhúzást ott látni. Vicces. Jó, ez a sok herc. 100 jobb lenne. 640x480-at tud 120 Hz-et, szóval semmi extra monitor amúgy. Hát ja, most ugye eredetileg a P4-es géphez vettem a monitort, ja. Na nézzük. Itt kell flash? Nem. Hanem itt kell flash. Hopp, kicsit gyors az egér. Hát ez jó szar volt. Na mindegy. Lényeg, hogy fut. Igazából még az is jó, hogy van benne hangszóró, mert engem mindegyik, hogyha zanozunk és nem hallom a többieket, mert be kell dugni a fülem. Vagy ők nem hallanak engem, mert be van dugva a fülük. Úgyhogy így hirtelen ez ennyi. Egy kézrátétellel megnézem, hogy meddig melegedett el, de szerintem semmi durva. Na így van a cucc. Hát, proci langyos. Videókártya az. Hát ez picit melegebb, de hát mindig. Északi híd. De innek elmegy. A déli híd. Ez kb. Semmire. Nem ennyire se. Hát max rakok még be ide hát egy ventit, aztán az tényleg kiviszi a dolgokat. Ennyiből tényleg jó ez, ugye ez a BTX. Nem néztem utána, de azt hiszem ez a BTX. Hogy tényleg ott elő beszív, és akkor a videókártyát szépen lehűti. Amit hogy, hát papíron az ATX is ilyen, csak ez azért egészen más. Hát jó, fosul kameráztam. Na mindegy, ez volt az ingyen gép. Ugye nem volt ingyen, mert hát egy csomó idő elment vele végül is. Szóval semmi sincs ingyen, de egy lanos gépnek szerintem bőven. Sőt, hát lanos gépnek még sok is. Erre egy Win 10, aztán szerintem még netezni is lehetne. Ugye? Ennyi lett volna ez a videó. Halló, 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 sziasztok!